Sziasztok! Ezennel elindítom azt a videót, hogy december utolsó 2 hetében miket is ettünk. Most ebben a videóban nem feltétlenül azt fogjátok látni, hogy hogyan készítek el dolgokat, inkább azt, hogy mi lett a végeredmény, és hogy mit tettünk a következő 14 napban igazából. Ma december 17-e van szerda, vagyis 2 hét múlva vége van az évnek, és akkor gondoltam, hogy inkább egy ilyen tartalmasabb 2 hetet mutatok meg nektek, hát ha így ez a formátum is tetszik nektek, hogy nem mindig azt látjátok, hogy hogyan készül, hanem csak tényleg a kész terméket. Amúgy is ez mozgalmas időszak, és nincsen teljesen úgy időm arra, hogy mindent lépésről lépésre levideózzak, és ezért gondoltam, hogy akkor most egy kicsit ilyen stílusban csinálom ezt így év végén, úgyhogy ti ezt a videót valamikor január elején látjátok. A mai napon rizses hús lesz. Ezt a heti menütervet láthattátok az utolsó Lidl bevásárlós videómban, amikor vettem 1,5 kiló lapockát, na most abból a felét lefagyasztottam, és egy ilyen 700 g az, amit most megcsinálok, és fogok rakni hozzá kb. 220-30 g rizst, és bízom benne, hogy akkor ezt most 2 napig fogjuk tudni enni. Ami savanyúság van itthon, az, amit csináltam, ecetes lilahagyma, abból még bőven van. Nem sokat ettünk még belőle, de mint mondtam, ez sokáig eláll, illetve vettem kovászos uborkát, úgyhogy ezeket fogjuk tudni hozzá enni. Mutatom majd akkor, hogy mennyi marad a holnapi napra, és minden nap be fogok nektek jelentkezni. El is készült, szép adagot sikerült csinálni, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy holnap is ezt fogjuk enni. Raktam ki ide magamnak egy kis savanyúságot, úgyhogy jó étvágyat! December 18 van csütörtök, és a mai napon a maradék rizses húst fogjuk megenni. Viszont ebből inkább egy ilyen 1,5 adag maradt csak, úgyhogy úgy döntöttem, hogy kifőzök egy ilyen tasakos levest. Mint tudjátok, ilyet nagyon ritkán veszek. Egy hónappal ezelőtt kb. Egy kicsit meg voltam fázva, és akkor vettem 2 ilyen tasakkal, úgyhogy ez az egy maradt még, viszont ebben mindig olyan kevés a tészta, ezért felszoktam turbozni tésztával, úgyhogy ennek kb. A felét belefőzöm, és akkor így biztosan jól is fogunk lakni, úgyhogy ezeket most elkezdem megmelegíteni, ezt meg megfőzöm. Ja, és még amit mondani szerettem volna, hogy tegnap megbontottuk ezt a kovászos uborkát, hát ennek minden íze van, csak nem kovászos uborka, nem rossz, tehát meg lehet enni, viszont semmi köze nincsen a kovászos uborkához, úgyhogy természetesen el fogjuk fogyasztani, csak gondoltam, hogy ha ilyet láttok, és esetleg szeretnétek venni és megkóstolni, akkor csak gondoltam, előre szólok, hogy nem sok köze van ízben a kovászos uborkához, inkább ez a savanyú uborka egy picit gyengébb ízzel, vagy nem tudom, tehát egy kicsit csalódás volt. Ma december 19 van péntek, és ebédre a lazacot csináltam meg. Picit változott a menünek a sorrendje, amit itt a következő időszakban csinálok. Ettől függetlenül azok az ételek fognak elkészülni, csak egy kicsit a sorrend változott. A mai napra az lett kérve, hogy a lazacot csináljam meg, még akkor is, hogyha ehhez is most rizs van, és az elmúlt 2 napban is rizst tettünk, viszont ez másfajta rizs, másképp van ízesítve. Csináltam hozzá egy kis miszólevest, és amint láthatjátok, fel is használtam az új hagymát, amit múltkor az egyik videómban így előkészítettem, és lefagyasztottam így felszeletelve. Abból raktam bele egy keveset, lesz hozzá citrom, illetve különböző ilyen miszós, kis kiegészítők, ilyen kis savanyúság, amit Ázsia boltban vettünk, meg természetesen wasabi, és akkor ugyanez az Ákosnak is. Én általában nem szoktam megenni mind a 2 szelet lazacot, tehát valószínűleg az egyik megmarad majd vacsorára, de ezt még akkor a mai napon megesszük, és akkor holnap főzök valami mást. December 20-a van, és amint láthattátok, maradt tegnapról lazac, egy adag, ezt én fogom megenni, meg egy adag rizs, és az Ákosnak meg összedobok egy yakisobát, ez is benne volt a menütervben, annyi, hogy most csak egy adagot fogok csinálni, amihez van yakisoba szószom, ezt lehetne házilag is csinálni, de mi mindig szoktunk ilyet venni Ázsia boltban, mert nagyon kis praktikus, és ami ebbe fog kerülni, az rámen tészta, egy ilyen csomaggal, mármint ebbe 3 darab van, tehát egyet fogok kifőzni neki, kerül bele egy kaliforniai paprika, valószínűleg csak a fele,
egy fél hagyma, van egy megkezdett ilyen kis sonka, ezt is bele fogom vágni, illetve amit a meal prep-es videóban csináltam, új hagymát, ezt, amit hosszabbra vágtam, abból is veszek ki egy ilyen egy-két maroknyit, és ezt fogom igazából így összesütni. A tésztát azt külön főzöm ki, és amikor a zöldségek készen vannak, és a tészta is elkészült, akkor öntöm egybe a wokba, és utána fog rákerülni csak ez a szósz, amiből hát ezért egy ilyen 2-3 evőkanálnyit szoktam rakni egy adaghoz, ebből fog állni igazából ez a sült tészta. Úgyhogy ez a két dolog lesz a mai ebéd, így akkor legalább minden elfogy, és akkor majd holnap csinálok valami újat, de természetesen mutatom, amint készen lett a yakisoba. És így néz ki a végeredmény, fantasztikus illatok vannak, és igen, egy picit oda kell sütni mind a tésztát is, mind a zöldségeket is, hisz ettől yakisoba a neve az ételnek. Úgyhogy ez meg a hal lesz a mai ebéd, és akkor érkezem a holnapi napon. Na hát most kivételesen este jelentkezem be, december 21-e van, és a mai napon ebédre szerencsére nem kellett főznöm, mert kaptunk apósoméktól töltött káposztát, úgyhogy ma azt ebédeltük, de holnap már fogok csinálni valamit, illetve a mai napon megcsináltam a citromos linzert, holnap meg majd a beiglinek fogunk nekiállni. Nagyon kis cukik lettek a linzerek, van amelyik egy kicsit jobban megbarnult, mint kellett volna, de hát a lényeg, hogy finom, úgyhogy most ezek mennek hűvös helyre, és akkor a következő 2-3 napban meg bepuhulnak, úgyhogy ezt azért is csináltam meg már a mai napon. Ma december 22-e van, és a mai napon csináltam meg ezt a gyrosz-szerű ételt. Csináltam ugyebár egy ilyen gyroszpácot, abban sütöttem ki a csirke mellett, csináltam egy nagyon egyszerű kis salátát, uborka, paradicsom, fetasajt, meg olívaolaj rá, illetve egy ilyen 1000 sziget szerű öntetet, és sült krumplit sütöttem ki, és akkor ezt ebédeltük a mai napon, ebből marad majd holnapra is, úgyhogy holnap ebédet nem kell főzni. És akkor a mai napon volt az, hogy beiglit sütöttem, és hát az elmúlt fél óra ez egy elég izgalmas idő volt, nagyon hosszú ideig tartott, ugyanis gyönyörűen megformáztam a beigliket, de amikor beraktam a sütőbe, 5 perc után vettem észre, hogy nem lyukasztottam ki őket, nem szúrtam rá lyukakat, úgyhogy kiszedtem gyorsan, tiszta pánikban, megbögdöstem, amilyen gyorsan csak tudtam, és hát visszaraktam, és abban bíztam, hogy nem lesz katasztrófa az egész, és azt gondolom, hogy talán úgy látszik, hogy egész jól megúsztam, mert szerintem rosszabb is lehetett volna. Egy beigli van, aminek a teteje egy kicsit megrepett, illetve ennek köszönhetően szinte mindegyik oldalt egy picit megrepett, de azok olyanok, amiket még tudok orvosolni, meg most szerintem ahhoz képest, hogy egy ekkora hibát vétettem a beiglinél, az, hogy csak egynek repett meg egy picit a teteje, ennél van nagyobb probléma az életben, úgyhogy ettől függetlenül bízom benne, hogy jó lett, majd mindenképpen miután már kihűltek, most megint befóliázom, és hagyom, hogy így kihűljenek, mert tényleg ennek a fóliázásnak köszönhetően ezek a repedések másnapra nem azt mondom, hogy eltűnnek, de nagyon szépen összeáll az egész beigli, és azért egyet majd megszelek mindenképpen, hogy biztosra menjünk, hogy átsültek, és akkor 2 megy majd apósomékhoz, 2 megviszünk le Siófokra. Úgyhogy az első ilyen pánikos nap az megvolt, remélem, hogy több nem lesz, mert holnaptól már sokkal egyszerűbb sütiket fogok csinálni, úgyhogy a nehezén azt gondolom, hogy túl vagyok, de így is, tehát örülök az eredménynek, mert tényleg amúgy nagyon szép, egységes beiglik lettek, úgyhogy érkezem holnap. Na hát egy nap kimaradt a bejelentkezésből, ugyanis ma már december 24-e van, szenteste, illetve hát még délelőtt van, de a lényeg, hogy ma van 24-e. Ettől függetlenül, hogy csak ma jelentkezem be, a tegnapi napot rögzítettem nektek pár lépést, de azért nem jelentkeztem be, mert egy kicsit úgy elhúzódott a nap. 3 dolgot is készítettem tegnap. Kókuszgolyóval kezdtük a napot, és Ákos is segített, hogy meglegyenek ezek a kis golyócskák, amiből jó sok lett, mert egyrészt felhasználtam egy teljes zacskót, illetve ami megmaradt, ilyen megkezdett darált keksz, azt is felhasználtam, amit ugye beiglikhoz használtam így az elmúlt időszakban, és nem fogyott el minden.
És akkor utána megebédeltünk, megettük igazából az összes maradékot, ami a csirkéből, salátából, sült krumpliból, öntetből maradt, ezt beletekertem egy tortillába, illetve hát 3-ba, mert pont így 3-ba el is fért, és akkor jól is laktunk vele, úgyhogy ezt ebédeltük. Közben csak nézem, mert a macska felment az asztalra, és ott vannak a sütik kirakva, mert mindjárt elkezdek porciózni. Tegnap még megcsináltam a sajtos ropit, illetve a kókuszos habcsókot. A kókuszos habcsók egy nagyon jó megoldás volt arra, hogy elhasználjam az összes tojásfehérjét, illetve ami megmaradt kókusz a kókuszgolyóból, illetve volt még itthon egy másik zacsi, abból egy picit még raktam bele, de így is teljesen jól akkor felhasználtam mindent. És akkor tegnap este, amit még csináltunk, az az, hogy felvágtam egy beiglit, mert hát meg kellett győződjek róla, hogy jól sikerült, azok után, hogy bepánikoltam, hogy nem reped meg, vagy hogy ne repedjen meg, mivel későn szurkáltam meg, de nagyon finom lett. Hát szerintem ez lett most az egyik legjobb beigli, és tényleg mondhatom azt is, hogy így, hogy 5 perccel később szurkodtam meg, miután kiszedtem a sütőből, nem azt mondom, hogy semmi baja nem lett, de szerintem nem lett nagyobb baja, mint amikor normálisan berakom a sütőbe, és annak köszönhetően, hogy alufóliába bele van csomagolva, így tényleg alig látszódik a repedés, ami esetleg keletkezett, úgyhogy ez egy nagyon jó trükk erre. És akkor a mai napon, 24-én délelőtt takarítottam, mert hát azért itt az elmúlt 3 napban csináltam egy kis kosz, tehát szerintem minden nap 2-szer ment a mosogatógép, és ebédre meg azt tettük, amit találtunk itthon, mert ilyenkor, ha tudjuk, hogy este jó ízűen eszünk majd halászlét, meg rántott halat majonézes burgonyasalátával, akkor nem akarok semmi nehezet, vagy sokat enni így ebédre, úgyhogy kb. Hideget fogyasztottunk el, de abból se sokat, mert tehát nagyon várjuk az estét, hogy lehessen enni a halászléből. Úgyhogy ez lesz majd még a vacsora. És akkor a mai naptól indul az, hogy megyünk vendégségbe. Természetesen ezeket is mind rögzítem nektek, de szerintem így legközelebb 28 vagy 29-én jelentkezem be, lehet, hogy 29-én, miután megjöttem a Lidl bevásárlásból, úgyhogy akkor fogok így rögtön megjelenni nektek megint, de majd megmutatom természetesen, és elmesélem, hogy miket fogyasztottunk az elmúlt időszakban, de hogyha valaki látta a legutolsó Lidl bevásárlást 2025-ből, ott nagy meglepetés nem érhet senkit, hisz ott elmondtam, hogy mi a menü ebben az időszakban, de azért az, hogy hogyan is néz ki, azt csak most látjátok, illetve akik szemfülesek, azok már valószínűleg Instán előbb láthatták ezeket a fotókat. Na de a lényeg, hogy ez volt az elmúlt 1,5 napban, és akkor most, hát már a hajamat már megmostam, de azért természetesen át fogok öltözni, és nem pulcsiban ülök le a vacsorához. Úgyhogy ez jön most még, hogy hangolódunk az estére, illetve kiporciózom a sütiket. Na sziasztok, eltelt jó pár nap, amióta bejelentkeztem. Ma december 30-a van, tehát nem tudom, 6 nap telt el, de ez nem jelenti azt, hogy nem rögzítettem, hogy mik is történtek. Szóval, utoljára december 24-én, most nem emlékszem pontosan, hogy délelőtt vagy délután jelentkeztem be, de a lényeg, hogy aznap ebédre így hideget ettünk, amit találtunk, és vacsorára halászlé volt, illetve rántott hal és majonézes burgonyasaláta. Ez szerepelt is a menüterves videómban, szóval ez nem igazán változott, hogy december 24-én este mi ezt tettük, és akkor 25-én reggeli után megmentünk le anyumékhoz Siófokra, és ott ebédre kacsa volt lilakáposztával, illetve ezzel a burgonyás pacsnival, pogácsával, nem tudom minek mondjam, és ezt tettük aznap ebédre. Másnap ebédre, tehát 26-án ebédre, meg volt sörben sült csülök krokettel. Na és akkor ez a 2 étel készült, és ezt ettük még utána 2 napig így felváltva, mindig mindenki, amit enni szeretett volna, azt ette, és 28-án vasárnap meg hazajöttünk. Tegnap 29-én meg azért nem jelentkeztem be, mert nem főztem semmit, mert aki emlékszik, a menütervezős videómban mondtam, hogy aznap hétfőn barátokkal megyünk el ebédelni, és ez így is volt. Amúgy a Vigvarjúban voltunk, tehát aki szemfüles és Instán követ, ők láthatták, hogy ott voltunk ebédelni, és akkor a mai napon 30-a van. A mai napon ebédre lesz ez a kis húsos batyú, ezek a kis ázsiai húsos batyúk, miszólevest fogok mellé csinálni, és akkor ebből is most csinálok annyit, hogy holnap ebédre maradjon,
és holnap meg hát szilveszter van, vacsorára jönnek a vendégek, meg hát itt maradnak Isten tudja meddig. Hajnal 5-6-ig szoktunk általában fent lenni. Ez viszonylag könnyű ebédnek mondanám, még hogyha hús is, de nem eszünk mellé úgymond plusz köretet, rizst, vagy krumplit, vagy hasonlót, mert hát alapban már ugye tésztában van becsomagolva, tehát ez így pont jó lesz, egy kis kimcsi is van itthon, amit ehetünk hozzá, mint savanyúság, és amúgy meg a mai napnak a fő témája a takarítás, tehát hogy ne 31-én kelljen itt, nem tudom, felmosni, felporszívozni, meg hasonló, úgyhogy ezt mindenképpen szeretném a mai napon letudni, hogy holnap már csak tényleg úgymond a vacsorára lehessen készülni, és pihenni is, hogy bírjuk ki az estét. Úgyhogy ez a terv. Ja, meg bocsánat, holnap délelőtt, amit meg fogok csinálni, az a lencsefőzelék, hogy elsőjén, amikor magunkhoz térünk, akkor legyen már ebéd, és ne kelljen még azzal foglalkozni, úgyhogy azt majd még holnap délelőtt fogom elkészíteni, na de akkor mutatom is, hogyha készen van a mai ebéd. Hát eljött az év utolsó napja is. A mai napra a terv az az, hogy délelőtt, mint már mondtam, megcsinálom a lencsefőzeléket. Mindenről, amit a mai napon csinálok, azt már most ide bevágom nektek, mint jelenet, mert már nem szeretnék később még egyszer bejelentkezni, amikor már itt vannak a vendégek, úgyhogy majd most fogok elbúcsúzni tőletek, de a lényeg, hogy lencsefőzelék fog készülni. Ebédre ismételten azt teszünk, amit találunk, tehát az elég valószínűleg hideg lesz majd, és a lencsefőzeléket meg holnap fogjuk enni, meg valószínűleg holnap után is. A vendégeknek meg vacsorát fogok készíteni tépett húst, 2 kg lapockát fogok majd bepácolni, és egy jó 3-4 órát fogom majd sütni a sütőben 140 fokon, és amit csinálok hozzá köretnek, az krumplipüré, majonézes kukoricasaláta, van itthon még savanyúborka is, illetve kimcsi is, tehát mindenki azt teszik hozzá, amit szeretne, és ezt fogjuk fogyasztani. A vendégeknek meg van mondva, hogy nyugodtan hozzanak amúgy ilyen nasolni valót, rákcsát, amit majd az iszogatáshoz lehet enni. Általában ilyenkor mindig társasozunk hajnalig, úgyhogy már nagyon várom tényleg. Mindenki ilyenkor azt mondja, jaj, úgy elment az év, meg hasonló, de szerintem nem szabad az ilyeneken, nem tudom, szomorkodni, vagy hasonló. Mindig a jelent kell megélni, most, hogy így, nem tudom, utolsó nap valami nagyon bölcset mondjak, de a lényeg, hogy én nagyon várom az estét, és még azt is mondták amúgy, hogy havazni fog, úgyhogy bízom benne, hogy lesz egy kis hó is így szilveszterre, ha már karácsonykor nem volt. És én akkor ezzel le is zárnám ezt a videót. Lehet, hogy egy kicsit kaotikus lesz, majd nem tudom így a vágásnál mennyire lesz érezhető, de remélem, hogy így is tetszett nektek, és hogy jól telt nektek is a szilveszter. Na de szerintem, mire ez a videó kijön, már nem kell sokat beszélni a karácsonyról, meg a szilveszterről, de ettől függetlenül ezt szerettem volna nektek megmutatni. A továbbiakban is, hogyha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!